akarom. Akarom. Na, majd csinálunk egy boríteget nektek. Na, akkor lássunk is hozzá. Na, nem most. Na Balázs, mi az én kedvenc színem? Kék. Ez az! Mi az én kedvenc kajám? Igen. Komolyan a kedvi? Aha. Az jó. Mi az én kedvenc játék? Nem tudom. Mi a kedvenc játékod? Behontál. Igen. A negyedik kérdés rólam, mi az én kedvenc sportom? Foci? Ez ugye minden tudok róla. És az utolsó kérdés. Jó vagyok-e fociba, vagy rossz? Jó vagy. Hely. Most akkor eljövök. Na Balázs, felveszem fel a kérdéseid. Hány éves vagy? Hány éves vagy? 10, Nem. 11. Igen. Mindig a kedvenc szín. Oké. Van a YouTube csatornám. Nem tudok köszönni. Látod? Még kedvenc tantárgy. Tesi? Matek? Töri? Latinám. Még kell egy kérdés. Elszolgom. Még a kedvenc automárkám. BMW? Nem. Skyler?